konditermi gépen végez gyakorlatot Barkóczi Tamás, Európa-bajnok testépítő. Pünköskor rendezték meg Budapesten a Fitness Európa-bajnokságot, amin többek között ő is felülhetett Európa trónjára a kategóriájában. A testépítő azt mondja, nagyon régóta készül már arra, hogy egy ilyen rangos versenyt megnyerjen. Nagyon régóta versenyzem, számtalan világversenyen szerepeltem, már voltak európai ezüstérmes helyezéseim, VB harmadik helyezésem, VB negyedik helyezésem, de még sosem sikerült versenyernem. És most igazából itthon, hazai közönség előtt májusban sikerült megnyernem az Európa-bajnokságot, barátokkal, igazából szülők kísérletében, barátom kísérletében, tehát ez egy külön nagy öröm volt a számomra. Minden világverseny előtt van az országoknak egy kvalifikációs versenye. Magyarország is megrendezte sajátját, ezen győzedelmeskedett a testépítő. Ebben a sportban sokkal több munka van, mint amennyi látszik, mondja Barkóczi Tamás, és a hangsúly nem mindig a látványosnak számító edzésen van. A háttérmunkában sokkal több dolog rejlik, mint valójában az edzésmunkában. Edzésmunka ugye minden sport megvan, nálunk igazából a háttérmunka, helyes táplálkozás az, ami nagy erő kifejtéssel jár, illetve odafigyeléssel. Tehát igazából én azt lehet mondani, hogy az elmúlt két éve szinte végig diétáztam, kisebb mondjuk kihagyásokkal, és az utolsó verseny előtti három hónapig az pedig versenydiétából áll ugye. Ott gramra pontosan számoljuk a bevitt mennyiségű tápanyagot, mind a fehérjét, mind a szénhidrátot, mind a zsírt, figyelünk a vízfogyasztásra. A testépítő azt mondta, büszke arra, hogy a kemény munka kifizetődő. A fitness verseny megnyerésével gyerekkori álma vált valóra, és karrierjének az egyik csúcspontjaként tekint az Európa-bajnokságra Barkóczi Tamás.